Matthew Perryt holtan találták saját otthonában 2023. október 28-án. Nagyon fontos kiemelnem, hogy ez egy könyvkritika, és azt is nagyon fontos még kiemelnem, hogy a tragikus esemény előtt születtek ezek a sorok. Gondolkoztam a holtakról vagy jót, vagy semmit alapelvén, hogy azon a szemüvegen keresztül végigolvasom a sorokat, és majd cenzúrázok. De rájöttem, hogy fölösleges. Már csak azért is, mert semmi rosszat nem írtam. 2. A tragikus események után szerintem sokkal árnyaltabb képet kapunk a színészről, ha figyelmesen olvassuk el a könyvet. Tehát a mai könyvajánló nem más, mint a Jó barátok, szerelmek és az a rettenet. Ebből olvasnék fel nektek egy bekezdést. Több mint 65-ször voltam már detoxikálóban. Az első alkalomra 26 éves koromban került sor. A vikotin függőségem megtette hatását. Ha megnézitek a Jó barátok 3. évadát, remélem elborzadva látjátok majd, mennyire elesoványodtam a végére. Az ópiodok tönkrevágják az étvágyadat, ráadásul állandóan hány ingered van. Az utolsó epizódban látni fogjátok, hogy fehér inget és barna nadrágot viselek, és mind a kettő legalább 3 számmal nagyobbnak tűnik a kelleténél. Aztán hasonlítsátok össze a 6. évad utolsó és a 7. évad első epizódját, a Chandler Monica lánykérős epizódokat. A 6. évad utolsó epizódjában ugyanazokat a ruhákat viselem, mint a 7. évad első epizódjában, hiszen az egész jelenet ugyanazon az estén történik. De több mint 20 kilót fogytam a 2 évad között. A Jó barátok ideje alatt a súlyom 58 és 102 kg között ingadozott. A függőségem alakulása világosan nyomon követhető, ha megnézitek, milyen húsban vagyok az egyes évadokban. Amikor pufi vagyok, akkor az alkoholt toltam, amikor sovány, akkor a bogyókat. Amikor kecskeszakállam van, akkor konkrétan gyógyszereken éltem. Bekezdés vége. A sorok szerzője 10 éven átalakította Chandler Binget a Jó barátok sorozatban, ami a mai napra kultikus szintre emelkedett. Kis lábjegyzet a sorozathoz. A Jó barátok az elmúlt időszakban rengeteg kritikát kap. Ahogy az egyik akkori kritikus fogalmazott, a sorozatban még a tapéta is fehér, és tény, hogy nem volt a szereplőgárda eléggé sokszínű, és a mai poénok egy része biztos nem mehetne le egyik műsoridőben se. De minden művet szerintem a maga idejében kell vizsgálni. És igenis, a Jó barátok úttörő volt, és okkal vívta ki a kult státuszt. Akkoriban ők kezelték a szexualitást elsőként könnyedén és viccesen. És a 10 év elteltével az X generációnak a felnőtté válás szimbólumává nőtte ki magát, szóval Forever Friends. Matthew Perry, a színész, sokszor megkapta azt a jelzőt, hogy ezt a szerepet mintha csak rászabták volna. A visszaemlékezéseit olvasva inkább tűnik úgy, hogy többnyire inkább csak magát adta a karakterhez, és ez nem feltétlenül jelent jót. Az előző videómban, ahol Dr. Máté Gábor When the Body Say No című könyvét ajánlottam, a fő koncepció ugye az volt, hogy ha a gyerekkori traumáinkat nem dolgozzuk fel betegségben, illetve függőségben jelentkezhetnek később. Hát Matthew Perry az ékes példája ennek a tézisnek. Csak hogy néhány apró jelenetet kiemeljek Matthew gyerekkorából, amik traumákat szülhettek benne. Elvált szülők gyermeke volt, akik túl fiatalon ismerkedtek meg, és ha testileg nem is, de érzelmileg még ők maguk is gyermekek voltak. A kis Matthew, miután a szülők szétmentek, folyamatosan küzdött az anyja figyelméért és az apja megbecsüléséért. A másik ilyen traumát kiváltó élmény lehetett, hogy az 5 éves Matthewt egyedül felrakták egy repülőjáratra egy táblával a nyakában. Igen, jól hallottad, 5 évesen, ez nem vicc, a 70-es években bevett szokás volt a felügyelet nélkül utazó gyerek. Sok olyan dolgot tett a szerzője ennek a könyvnek, amitől nem feltétlenül lesz szimpatikus, szarkasztikus humor ide vagy oda. A könyvnek van egy része konkrétan, ahol Keanu Reeves halálát kívánja, és úgy fogalmazott, miért mindig a jók mennek el előbb, mint például River Phoenix, egykori jó barátja, amivel a social médiában elég nagy felháborodást keltett a könyv megjelenésekor. Megért bocsánatot kérni, és a könyv újabbik kiadásában már nem szerepel ez a bekezdés. Tanulság? Lehet, hogy a John Wick sztárja nem a legtehetségesebb színész, de a róla kialakított kép a közösség médiában az, hogy ő maga a buddhizmussal egyenlő. Nekem a kedvenc részem, vagy talán nem is ez a legmegfelelőbb szóhasználat,
Fogalmazzak inkább úgy, hogy a legtanulságosabb része, amikor Matthew Perry a Jó barátok sikere előtt az ágy lábánál imádkozik, és azt mondja Istennek, hogy bármit tehet vele, ha híres lesz. Vigyáznunk kell, hogy mit kívánunk. Matthew Perryt 14-szer műtötték, 15-ször járt elvonon, 65-ször volt detoxikálóban, az anonim alkoholisták 6000 gyűlésén járt, és 7-9 millió dollárt költött arra, hogy leszokjon. Már az előbb felsoroltak is pont eléggé érzékeltetik, milyen súlyos egészségügyi gondokkal kellett szembenéznie. Azonban a koronavírus járvány kitörése alatt a szíve is leállt. A függősége olyan súlyos mértékeket öltött, hogy 2018-ban túlzott szerhasználat miatt kiukadt a vastag bele. Az orvosok csak 2% esélyt adtak neki a túlélésre. Matthew Perry párhuzamot van saját és Chandler Bing karakterek között. Mind a ketten a szarkasztikus humort használták arra, hogy az érzelmekkel ne kelljen szembenézni. Csak hogy míg a sorozatban Chandler a 10. évad végére megtalálta élete párját és családot alapított, belépett a felelősségteljes felnőtt életbe, addig Matthew Perryt messziről elkerülte Chandler Bing életútja. Sok ismert személlyel volt viszonya. A színész a könyvben említést tesz korábbi románcairól. Ott volt például Julia Roberts, de randizott Cameron Diazzal is. De a végén mindig ugyanaz volt a végkifejlett. Inkább szakított a nőkkel a nem vagyok elég jó elv miatt. Inkább ő szakít, mint hogy őt hagyják el később. A könyvben többször is elnézést kér a volt barátnőitől. Tudom, hogy ez egy memoár, tehát a múlt emlékeiből építkezik, de gyakran az a benyomásom, hogy a mi Matthew Perry a múltban ragadt, és sóbálványként szemléli múltját és karrierjét. Hiába az utolsó fejezetben optimistán előretekintő szemlélete. Ne nekem legyen igazam, de ez a könyv nem egy boldog happy end-del záródó történet szerintem. Inkább tűnik egy szenvedélybeteg állomásának, aki most tiszta és próbál bajtársain segíteni, de bármikor visszacsúszhat a lejtőn. Ezekkel a sorokkal zártam a könyvkritikámat 2023 nyarán. Bármi is okozta Matthew Perry halálát, az biztos, hogy váratlanul ért mindenkit. Chandler Bing karakterével örökre beírta magát a szívünkbe. Matthew Perryt, az embert, alias Matt-ment, talán senki se ismerte igazán. De próbáljunk rá úgy emlékezni, ahogy ő szerette volna. Ne Chandler Binget lássuk benne, hanem egy embert, aki ha nem is volt tökéletes, de sok emberen próbál segíteni. És ez a lényeg.